Vári Fábián László, változatok a halotti beszédre, Zoltán fiamnak. Elfogynak az amazoni erdők, a büszke családfák rendre ledőlnek. Erre szakadt vérző kábelkötegek a gyökerek, végeik szikrázva ölnek, behálózzák a levegő eget, majd villámként vágnak vissza a fába. A rügyek kómába esve is érzik, ha jajdul lomb, ha lobban a fákja, ez ítéletidőben reinkarnált Ábel áldozati tüzének mása. Körbe táncolni nincsen már testünk, csak lelkünk száll emelkedő spirálban az ózonlyukig magasló kürtőn, menekülvén a mennyországba. A családfa törzsét, mint drága halottat tisztába rakva, megborotválva, mielőtt feláldoznánk a tűznek, toljuk a komputer tomográfba. Okos doktorok, nosza előre, neki a réteg felvételeknek. A 170. évgyűrű ívén mi dolguk volt az ördög szegeknek? S lám, 250 közelében a rajzolatot újabb görcs nyomja, ős üköm nemzés képtelen öccse ekkor lett önnön génjei fogja. Mint bocskai vitézlő kapitánya, duplán szemezett már a halállal, számot vetett a földdel, az éggel, s távozott magvának szakadtával. Később a kolera portyázott erre, a család harmadát szekérre rakta, ekkor kezdett a törzs revesedni, íme az írás, a kibontott akta. Apai nagyapám kitett magáért, két fészekalja utódott nemzett, öt fiút csak a megmaradásért, három lányt, halott hős fia helyett. Jaj, hogy e pompás vérörökséget fiai jó részt elpazarolták, segített benne Prága és Moszkva, és egy reggel nem volt már Magyarország. Négy apa után hárman maradtunk, Phil Arbotson nevünk lobogója, Jimmy Fabian fent Kanadában, s az ő öccsének sem lesz már utóda. Jöjj, fiam, lássad, így fest az ábra. A históriák így érnek véget, az íveket az Úr angyala írja, de sokra a sátán lehel pecsétet. Már-már azt hittem, révbe jutottam, de elmémmel most az ördög cicázik, félszemem bárány felhők után jár, nősténnyel incselkedik a párja, ballában, embriókorom vizében, jobbik a szatmári verbunkot járja, s míg brummog a bőgő big bánatában, szülém szívének két pitvarában, két magzat tombol a kapukat rázza. Egyikük magát a fényre kirágja, s anyja vérébe fullad a másik. Hát miért vagyok én ennyire fontos? Ha vackomon rémálmoktól gyötörve, levegőn fogytán hörögve rángok, holt apám rohan váltott szelekkel, s úgy veri vissza belém a lelket, hogy orromon számon dőlnek a lángok. Talán a teremtés alvó emléke láncolta hozzám e jószagú világot. Emlékszem, tudom minden ízére, midőn majd más térben s időben járok. Addig is ölelném, festeném folyton, agyakból tovább álmodnám bronzba, szerelme idején tetten érném a virágot, mielőtt ledől a porba. Ám melkasom mélyén, ha reng a lélek, mit a száloptikás kamera sem lát, azt vérrel lehet csak, ezért mártom szívem falába olykor a pennát. Hely, de amiket mostanában a meghurcolt tudat kivet magából, belerokkanna citer a hárfa, mert jégvihar fedezi, s ólomzápor. Nyitott gerinccel, vízfejjel jönnek, cenzúrán, logikán át a halálon.
Nyelvem gyökerén nyöszörögnek, kaparnak messzes dobhártyámon. Rondítják ajkam akár a herpesz, a torszképek, víziók, fátumok. A papíron vérszennyes piktogramok, enervált vers abortátumok.